Minecraft részén vagyok, és ebben a videóban ugye folytatom a Minecraft sorozatomat, és akkor kezdjük is el. Ugye az ezelőtti részben azt csináltam, hogy átraktam olyanba, hogy van ez a kis kereszt ott középen, és akkor mint a gépen, tehát a gépes játékban, hogy az céloz, hogy én mit ütök, tehát értitek? Így céloz, hogy mit fogok ütni, nem pedig ahova én ütök, azt üti. Na akkor alsóm is, mert látjátok, hogy este van, és reggel, hát elmegyek egyet vándorolni. Ja igen, ebben sincs semmi, már átraktam a voltát. Elmegyek egyet fát vágni, és utána akkor vándorolni. Jó. Majd ahova jövök. Oké. És jó. Akkor ahogy mondtam, várom aztán a nappokat, küldhettek, majd lent lesz a leírásban, a démai, ahova küldetek, és azt fogom kijátszani, azokat a mappokat, amiket oda küldtek, azt meg fogom csinálni, vagy kijátszani, ha olyan. Jó. Akkor nem tudom, ezen a házon még valamit igazítsak, vagy sem. Legyen még szoba, vagy sem. Szerintem ez így maradhat. Majd ha kell valami fa, akkor ez meg lesz így. Hús az nem kell. Akkor veszem a kardomat, és elmegyek vándorolni, veszek kőkardot, viszek húsit, és mindegy, ezt a négyet már viszem, és akkor indulok. Na. Csak ha meghalok a szívás, szerintem a húsim úgyse fog lemenni, az biztos. Kaktusz az jó, mert ha úgy tudom, ha kiégetem, akkor kapok belőle valamit. És meg is szúr. Hát jó sok kaktusz van, abból biztos párat ki fogok vágni. De amúgy a kaktusz, az szerintem abban is jó, hogy nem kell, tehát olyan, mint a terráriában a fa, hogy nem kell teljesen kivágni. Tehát itt ez a fa nem ilyen a Minecraftban, hogy kiütöd az alsót és leesik. Ez szerintem így jó. Majd csinálok kaktuszfarmot. Jó. Csak kell majd homok is. És akkor majd még szóljatok majd kommentbe, hogy mit csináljak. Még úgy nagyjából a játékban. Tehát mit tudnék csinálni. Kb. 64 kaktusz szedek. És akkor úgy jó. Igen, még kell egy kicsi. 48, és még kell pár kaktusz. Ami ilyen egy darabos, azt persze nem ütöm ki, hogy az majd még nőjön. Tehén! Ezért kell ide kard. Ugye kard nélkül is meg lehet ölni, de karddal könnyebb. Ne fussál! Légy szíves! Na. Ezért jó.
azt hiszem, hogy tudok csinálni egy sapkát, egy bőrsapkát. De ott még van tehénne. Majdnem nekimentem a kaktusznak. Nem vagyok valami nagy Minecraft szakértő, de... Hát nem értem, ezt most miért mondtam, mert hát... Tudom, hogy nem vagyok az, csak hát nem tudom, hogy mire akartam ezt most így mondani. Jó, akkor tudok csinálni egy sapkát. Sőt, tudok egy cipőt vagy egy sapkát csinálni. Most egy cipőt vagy egy sapkát csináljak? Szerintem csinálok egy sapkát, mert ahhoz több bőr kell. Nem azért, mert több kell, csak biztos akkor erősebb. Mondjuk azt szerintem, ami egy, azt is küldtem. Még egy kettő. És akkor szedek most egy kicsi homokot. Úgy. Még azt a sok, úgy. És akkor felveszem. És ennyi homokból majd csinálok egy kaktuszfarmot, csak még kell csomó homok. Úgy. És akkor így. Már megvan a 64. És megnézem, mennyinél tartunk. Jó. Még akkor kicsit veszek. Jó. Azt hiszem ez a harmadik rész lesz majd. És akkor csinálom a kaktuszfarmot. Még most sem ment le a hús. Szóval azért kemény. Szerintem itt valami van, hogy nem megy le. Na mindegy. Akkor itt elkezdem. Homokkal. Várj, így. Majd kéne vizet szerezni, és akkor úgy fog nőni majd a kaktusz. De majd kell rakni egy blokkot, és akkor közé a vizet. Így. Itt van ez. Kiütöm ezt a blokkot, azt a blokkot úgy. Úgy jó. Ezt is kiütöm. Ezt is. És akkor úgy rakom, hogy ide is rakok egy földblokkot, majd aztán ide a vizet. Tehát akkor rakjak még ide is egy földblokkot. Igen. Na, jó, nagyjából ez a sor mind ilyen füves. Jó, nagyon jó.
Igen, és akkor ki kell üssem még ezt. Jó. A fű az most nem baj, hogyha itt van. Úgy. És jó. Szerintem egyelőre 3 sor elég is. Mármint az összeshez nem, de... Most a kaktuszt miért nem rakta le? Ja, hogy egymás mellett nem lehet. Nem tudom. Biztos akkor. Hát akkor ez így nem valami jó. Mert nem jó. De az a jó, hogy épp olyan hosszúságú, hogy mind a két szélére jut. Most remélem nem fog... Jó. Most épp egy olyan helyen állok, ahol nem ér hozzám a két kaktusz. És akkor... Jump. És jó. Már csak ez kell. És akkor lassan most megyek aludni, majd holnap folytatom. Úgy. Mennyire járunk? Jó, még kicsit, nagyon kicsit. Szerintem belefér. És akkor jó. Szerintem még belefér a videóba. Ez ennyi. Igen, megcsinálom itt a sort szépen. És akkor jó. Amúgy földre nem lehet földre. Jó. Mert hogyha itt a semmiért itt próbálkoznék, az nem lenne. Na szóval, hova kell rakjam? Annyi van, azt hiszem, igen. Ide is rakok egyet, mert már úgyis meg kell csináljam majd a sort. De ne. Jó. Mi? Nem mondok, hogy laggolok. Most mi csak azért. Ez nem tudom miért van. Jó. Akkor bezárjuk a Minecraftot. Mindegy, akkor köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok le egy lájkot, és akkor iratkozzatok fel. Sziasztok!